Most. Kutya! Ez ki? Valata! Mondjál valamit Brodarról, szerinted mi? Hát egy rossz csöves, hazudéci. Mi az a beszélgetős oldal, ott szokott fiúkkal buszoskodni. Anota! Az, ott szokott, múltkor ott írta nekem, nem tudta, hogy én vagyok, leszokja alap, mikkodom fel, menj innen! Na, én nem adom ilyen mozdanyákok kezébe a csövet. Nem mész innen, de... Oda neki shit! Tudom, Broda jászart, feljövök vele lemcébe. Leszek fel mindjárt. Jó, nem érdekel cső. Mi van? Na, menjek titulték. Hova? Tényleg? Polgár? Meglátom valahol ezt a szart, akkor nagyon megvernek, hallod Bence? Várj már meg, Brodon fel szaror. Na, megyek csirák, szevasztok! Rohadjál meg. User disconnected from your channel. Tőle rögve kitekre vagyok neked meg.